Sziasztok! Most jönne ugye az, hogy tolok ide egy ilyen pátoszos bevezetőt arról, hogy a kínai mérnökök így meg úgy, aztán rájöttem arra, hogy ha egy termék jó, akkor nem kell eltolni az intrót a falig. A Hibi legújabb olcsó dapja, az R4-es, egy nagyon jó termék azért a pénzért, amit kérnek érte, még ha nem is hibátlan. Szóval a felesleges körök helyett inkább engedjétek meg, hogy megköszönjem a támogatást a bal vállam felett megjelenített patronusoknak, ugyanis bárki bármit is gondol, továbbra is tőlük kapom a fizut, és ezért nagyon hálásak vagyunk, én is, meg az a lassan 15 000 feliratkozó, akik ugyancsak nekik köszönhetik például ezt a mai videót is. Köszönjük szépen! Visszatérve az R4-esre, TLDR, vegyétek meg, mert megéri, ha pedig tovább nézitek ezt a videót, akkor az is ki fog derülni, hogy miért, ahogyan az is, hogy mi volt az, ami viszont nem tetszett. Az R4 amúgy igen csinosra sikeredett dobozában a DAP mellett egy használati utasítást, egy USB-C töltőkábelt, egy szilikon védőtokot és két kijelzővédő fóliát is találhattok, amelyből az egyiket a gyártó mindjárt fel is applikálta a lejátszóra. Mindezek mellé a videó készítésének az időpontjában egy csuklópánt is jár ajándékba. Mondjuk a csuklópánt felpattintása elég trükkös, de szerencsére a Hibi készített hozzá egy oktató videót is. Számos extra kiegészítőt is vásárolhattok még az R4-es mellé, például egy elegáns műbőrtokot, vagy különböző átalakítókat, amelyek segítségével az R4-est digitális futóműként is használhatjátok a meglévő dakotok mellé, vagy akár specifikusan a Cord Mojohoz. Ezeken túl a Hibi még dokkolókat is árul, hogyha esetleg olyan módon szeretnétek az R4-est a meglévő hifi rendszeretekbe integrálni, hogy az még ki is nézzen valahogy. Az R4-es dizájnja eléggé különcre sikeredett, és többféle színkombinációk közül is választhattok. Nálam ez az ezüst-narancs kombó járt. A Hibi egyébként ezeket a vonalzóval húzott, határozott vonalakat Cyborg inspirálta dizájnnak nevezi. Hát az biztos, hogy az R4-es kinézetében semmi organikus nincs, amit még tetéz a készülékház tömege és vaskos kialakítása is. Az biztos, hogy a designereknek nem járt a fejében semmilyen keleti cukiság, amikor húzkodták a vonalakat a papíron, hát tudjátok, élő szövet a fémvázon, vagy valami ilyesmi. Az R4 231 grammot nyom a mérlegen, tehát nem éppen egy könnyű darab. A kezünkben tartva a dapot egy iszonyúan masszív és életveszélyes fémdarab benyomását kelti, a ház elképesztően merev, szóval ha a hátsó zsebetekben van és ráültök, akkor garantálom, hogy inkább ti fogtok megsérülni. A fizikai gombokkal kapcsolatban sem spóroltak a tervezők. A felső élen, vagy inkább platón rögtön van egy kétállású kapcsoló, amelyhez gyárilag a billentyűzár van hozzárendelve, de azt is beállíthatjátok, hogy a kapcsoló segítségével fixen 180 fokban elforduljon a kijelző. Ha esetleg ti értitek, hogy ennek mi értelme van, akkor írjátok meg a videó alatt. A bal oldalon két hangerőállító gombot találhattok, illetve a microSD kártya foglalat nyílását, amelybe akár egy 2 terabájtos kártyát is bedughattok. A jobb oldalon egy kibekapcsoló gombot és alatta 3 transport vezérlőt helyeztek el, ezek a szokásos előre-hátra tekerés, léptetés, valamint a play pause gombok. Az ergonómia alapvetően rendben van, de például a lejátszás gombnak lehetne más alakja, hogy a zsebünkben könnyebben és gyorsabban ki lehessen azt tapogatni, illetve a gombokat talán egy picit könnyű megnyomni, ami miatt néha, amikor egy kézzel fogást váltottam, hogy állítsak a hangerőn, véletlenül lenyomtam a jobboldali gombok valamelyikét is. Bár alapvetően nem egy nagy alapterületű készülékházzal van dolgunk, de a vastagsága miatt néha egy kissé esetlen dolog egy kézzel kezelni. Az R4-es alsó élén egy 4,4 mm-es valódi szimmetrikus, valamint egy szabvány 3,5 mm-es single-ended fejhallgató kimenetet találhatunk, illetve egy USB-C csatlakozót is, amely a készülék töltése mellett digitális ki- és bemenetként is használható.
Egy zsebben hordható, vagy hát jelen esetben zsebben cipelhető eszköznél csak annak látom értelmét, hogyha a csatlakozók alul találhatóak, mert így lehet kényelmesen zsebre tenni a cuccot úgy, hogy a csatlakozók mindig a zseb nyílása felé mutassanak, valamint amikor egy kézzel kivesszük onnan a játékost, akkor a kijelző is a megfelelő irányban áll. Összefoglalva az ergonómián talán lehetne csiszolni egy picit, de nagyon szőrszálhasogatónak kell lennem ahhoz, hogy ebbe úgy igazán bele tudjak kötni. Folytassuk a hardverrel. Az R4 alá pontosan ugyanazt a vasat pakolta a Hibi, mint ami a csatornában korábban bemutatott M300-as alapját is képezi. Snapdragon 665-ös SoC, 3 GB RAM és 32 GB háttértár. Az R4-esre operációs rendszer gyanánt ellenben csak Android 12 került, ami némi visszalépés az M300-ashoz képest. Nem tudom, hogy ennek mi az oka, talán bizonyos funkciókat nem tudtak betolni Android 13 alá, de a hardware nem indokolja, az biztos. Az R4 kijelzője 4,7 incses, szóval akinek esetleg hozzám hasonlóan problémája volt az M300-as egérmoziával, az most némileg nagyobb kijelzőt kap, meg egy picivel több pixelt, és el sem tudjátok képzelni, hogy az a plusz 7 inch milyen sokat számít így 40 felett, hát mármint képátló tekintetében. Az M300-ason az operációs rendszer meglehetősen gördülékeny volt, és úgy tűnt, hogy nagyon jól optimalizálták a szoftvert a hardwarehez. Sajnos ez a művelet az R4-esen már nem sikerült ennyire jól, a rendszer egy kicsit bizonytalankodik néha, vannak apró megakadások használat közben. Nem kell persze semmi vérlázítóra gondolni, de ez nekem mindenképpen feltűnt az M300-as után. Természetesen ez egy zenelejátszó és nem egy mobiltelefon, szóval nem az Android főverzióval kell elpusztítania az M300-at, hanem az zenelejátszáshoz kapcsolódó műszaki tartalommal. Na hát szerintem ezen a téren nem csak az M300-nak ver oda, hanem sok lényegesen drágább DAP-nak is, ami elég nyilvánvaló már akkor is, ha csak a technikai specifikációkat olvassuk végig. Morfondíroztam is azon, amíg megérkezett a csomag, hogy a fenébe hozták össze ezt ennyi pénzért. Elmondom, hogy mire is gondolok. Először is nem egy, nem kettő, hanem 4 darab ISS 9018 C2M DAC chipet pakoltak az R4-esbe, ami kapásból előnyös a jelzajviszony és a csatorna áthallás tekintetében. Aztán a fejhallgató erősítő modul egy A-osztályú, zömében diszkrét tranzisztorokkal megvalósított áramkör, amelynek köszönhetően nincs az AB osztályra jellemző nullátmeneti torzítás, az erősítő szupergyors, tranziens válasszal rendelkezik, miközben mindössze 5-10 torzítással dolgozik. A 123 decibeles jelzaj viszony pedig egy igazán kiemelkedő teljesítmény. Az R4-es maximális kimeneti teljesítménye 32 ohmra körülbelül fél watt, ami szintén egy egész jó érték, és előrevetíti azt is, hogy ez a lejátszó a nehezebben hajtható fejesekkel is jól tud bánni. Természetesen a fejhallgató erősítő erősítése állítható, így optimalizálhatjátok azt az adott fejes igényeihez. Említésre érdemesek még a femtoszekundumos órák, az MQA támogatás és a kétirányú Bluetooth kapcsolat is, azaz az R4-es nem csak egy Bluetooth fejest képes meghajtani, méghozzá akár veszteségmentesen is köszönhetően az LDAC támogatásnak, hanem emellett Bluetooth vevőként is funkcionál. A beépített 4500 mAh akkumulátor 2 csavar eltávolítása után könnyen hozzáférhető, és olyan 11 óra folyamatos lejátszást tesz lehetővé. A korábban említett 4 darab ISS 9018 C2M DAC chip 2022-ben került a piacra, és az ISS kifejezetten audiofil minőségű hordozható eszközökhöz tervezte. A Hibi mérnökei külön útvonalakat alakítottak ki a PCM és a DSD konverzió számára, amely különálló és egyedileg konfigurált DAC chipeket, alulátteresztő szűrőt és tápegységeket foglal magába. A DAP használat közben érezhetően melegszik, nem mondom, hogy kellemetlen szintig, de határozottan. Nyilván ez a beépített fejhallgató erősítő A-osztályú munkapont beállításának az egyik hozadéka. Mondhatjuk úgy is, hogy nem bug, hanem feature. A szoftveres oldalon is eléggé masszív csomagot kínál az R4-es. A legnagyobb durranás a rendszer szintű bit-perfect zenelejátszás és az ehhez kapcsolódó DSP-k, parametrikus ekvalézerek és a külön telepíthető, beépülő modulok, pluginok. Tehát egyszer kell csak rendszer szinten mindent beállítani az ízléseteknek megfelelően,
vagy az adott fejhallgatóhoz, és azután mindegy, hogy Tidalt vagy Qobuz-t hallgattok éppen, ugyanazok a beállítások lesznek érvényesek minden alkalmazáshoz. Ez természetesen azt is jelenti, hogy az R4-es teljesen kikerüli az Android Audio Stack-ét, ami ugye 24 bitre és 48 kHz-re kódolná át mindent, és ez azért értelemszerűen nem túl audiofil megközelítés. Egyedüli és nagyon sajnálatos kivételt képeznek ez alól a Roon és a Roon Arc alkalmazások, amelyek az R4-esen sem képesek a BitPerfect zenelejátszásra. Nem tudom, hogy ez a Highbeam vagy a Roon Labs-en múlik-e, minden esetre nekem ez megrögzött Roon bérencként egy kicsit csalódás ismét. Természetesen a Tidal, a Qobuz, a PowerAmp vagy a USB Audio Player alkalmazások BitPerfect módon játszanak le. Szoftveres oldalon említésre érdemes még a HiBCast alkalmazás. Ezzel az appal egy másik okostelefonra tükrözhetjük az R4-es kijelzőjét, és így azt akkor is távirányíthatjuk, ha az éppen a Hi-Fi rackünkben van installálva, akár a korábban említett dokkolók segítségével. Ez a funkció gyakorlatilag egy szofisztikáltabb VNC-nek felel meg. Használat közben ez a funkció a Wi-Fi kapcsolat stabilitásától függően hol kevésbé, hol pedig jobban akadozik. A célnak megfelel, de mondjuk úgy, hogy nem éppen flagship élménnyel tölt el a használata, viszont ezerszer jobb a semminél, ami ugye azt jelenteni, hogy mind a hangerőállításhoz, mind az egyéb műveletek elvégzéséhez fel kellene kelni a kanapéról és odaslattyogni a Hi-Fihez. És ha már ismét szóba került a dokkoló, nekem az R4-es egyik nagyon szimpatikus funkciója az, hogy be lehet állítani, hogy például csak 80%-ig töltse fel az akut, így ha azt húzamosabb ideig használjátok asztali üzemmódban a töltőjére dugva, akkor sem fogjátok felesleges stressznek kitenni az aksit. Vizuális szempontból az is egy nagyon kellemes részlet, hogy a telepített Android rendszer színe rímel a lejátszó narancs színére, illetve az összes gyári alkalmazás, valamint a third-party zenejátszó alkalmazások egy része a Cyborg designhoz illeszkedő egyedi ikont is kapott, ami nagyon jót tesz az egységes kinézetnek, de persze csak addig, amíg egy olyan alkalmazást nem telepítetek, amelyhez hiányzik az egyedi ikon a rendszerben. Vannak persze még egyéb szoftveres finomságok is, ne felejtsük el például a Hibi saját zenelejátszó alkalmazását, a Hibi Musicot, de erről most nem szeretnék részletesen beszélni, mert azt már megtettem az M300-as reviewja során, szóval ha érdekel benneteket ennek az alkalmazásnak a működése, akkor nézzétek meg az M300-asról készült videómat is. A két DAP között még az a lényeges különbség, hogy az M300-ashoz képest a DSP funkciók, tehát például a parametrikus equalizer vagy az MSLB már nem csak a Hibi Music appon belül működik, hanem ezek a beállítások rendszer szinten történnek meg, és így minden futtatott alkalmazásra érvényesek. Beszéljünk most a legfontosabb dologról, a hangminőségről. Az R4-es ilyen szempontból egy igen izgalmas cucc, mert bár határozottan rendelkezik olyan kvalitásokkal, amelyek miatt csípőből rá lehet fogni, hogy ez kérem egy audiofil szintű lejátszó, de ugyanakkor a hangjának vannak olyan jellemzői is, amelyek az ortodox audiofilek számára talán kevésbé elfogadhatóak. Mire is gondolok pontosan? A hangkaraktere alapvetően részletes, élettel teli, meleg és barátságos. Egyáltalán nem úgy szól, mint amit egy ISS DAC chip köré épített eszköztől várnánk. Érzek rajta egy nagyon enyhe és mindenképpen ízlésesen kivitelezett V karakterisztikát, és emiatt gondolom úgy, hogy a vaskalapos audiofileknek ez a lejátszó akár egy no-go is lehet, ellenben a térleképzés minősége, a színpad nagysága, a hangszerek szeparációja mindenképpen átlagon felüli, és bár csak alulról, de makacsul ostromolja azt a szintet, amire azt mondanánk, hogy na ez kérem audiofil minőség. Az R4-es hangminősége nagyon közel áll a Chord Mojo 2-höz, de csak akkor tűnik fel igazán, hogy a Mojo azért jobb, ha elkezdjük nagyon módszeresen AB tesztelni a kettőt. A Mojo 2 egy gondolattal analitikusabb és precízebb hanggal rendelkezik, és az összhatás is sokkal érettebbnek tűnik. A kettő közötti differencia viszont csak akkor lesz nyilvánvaló, ha valami komolyabb fejhallgatóval vagy Hi-Fi rendszerrel végezzük el ezt az összehasonlítást. Egy olyan olcsó fülmonitorral, mint például a Truth-Ear Zero Red, ez a különbség nem igazán derül ki, és ha desktop streamerként szeretnétek használni egy Hi-Fi rendszerben,
akkor is inkább milliós az a nagyságrend, amely képes megmutatni a differenciát a Hibi R4 és a Mojo 2 között. És persze akkor még mindig ott van a lehetőség, hogy digitális futóműként használjuk az R4-est, és egy komolyabb DAC-ot kössünk utána. Amire viszont önmagában képes, mint hordozható zenelejátszó, például az utcán, vagy akár a munkahelyünkön hallgatva, az meg szerintem több, mint amire a legtöbb embernek valaha szüksége lehet. Én a több hónapos használat során azt vettem észre, hogy egyre kevesebbszer nyúlok a Mojo után, aztán végül győzött a kényelem, mert hát mennyivel egyszerűbb 2 helyett egy eszközt menedzselni, ami ráadásul igazán nem is tud lényegesen kevesebbet annál, amire a Mojo képes. És a Mojo ugye az csak egy DAC amp, az elé mindenképpen kell még egy forrás is. Az R4-es szerintem alapvetően azoknak a fiatal, vagy mondjuk úgy kezdő audiofileknek készült, akik nem engedhetnek meg maguknak egy sokkal komolyabb cuccot, de van igényük arra, hogy túllépjenek az olcsó tucat fülhallgatók, vagy a Bluetooth kapcsolat jelentette korlátokon, és ehhez szükségük van egy megfizethető, de kellően jó minőségű forrásra. Ugyanakkor még nem feltétlenül állnak készen egy szuperanalitikus, szupertranszparens hifi eszközre, és kell nekik egy kis fűszer, egy kis szín a zenébe. Az R4-est bátran ajánlom azoknak a gyakorló audiofileknek is, akik olcsón és jó minőségben szeretnék a zenéiket hallgatni, de nem feltétlenül akarják azokat mindenáron elemezgetni, és akik ugyanakkor szeretnének egy olyan eszközt, amely az otthonuktól távol is a számukra már elfogadható minőségben képes megszólalni. Végül azoknak is érdemes meggondolni a vásárlást, akik némi kompromisszum árán egy olyan streamer eszközt szeretnének, amit az otthoni rekjükben is tudnak használni, mondjuk egy külső DAC-kal, de ha úgy adódik, magukkal is tudják vinni. Ez a DAP elég rugalmasan illeszkedik a különböző élethelyzetekhez, szóval érdemes elgondolkodnotok, hogy a tiétekbe hogyan illeszthető be. Az R4-es a cég honlapján keresztül vásárolható meg $250 áron, a videó leírásában megtalálható nem affiliate link segítségével. Ha szeretnétek támogatni a munkámat, illetve csatlakozni rendszeres támogatóként a YouTube csatornámhoz, akkor ugyancsak a videó leírásában találhatjátok meg a kapcsolódó linkeket. Ezen felül iratkozzatok fel, ha azt még esetleg nem tettétek meg, és kommenteljetek is itt a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.